Sírák fiának könyve Első rész Minden bölcsesség Jahuától Elohimtől van, és vele volt mindig öröktől fogva. A tenger fövenyét, az esőcseppeket, az örökkévalóság napjait ki tudná megszámlálni. Az ég magasságát, a föld szélességét, az óceán mélységét ki tudná megmérni. Elohim mindent megelőző bölcsességét ki tudná megvizsgálni. Mindennél előbb teremtette a bölcsességet, és a bölcs értelem öröktől fogva van. A bölcsesség forrása Elohim igéje a magasságban, útjai öröktől fogva való parancsok. Kinek tárták föl a bölcsesség gyökerét, és ki ismerte meg fortéjait? Kielőtt tárolt fel, kielőtt nyilvánult meg a bölcsesség tanulsága, és kiértette meg sokféle útját. Egy a fölséges, mindenható teremtő, a hatalmas király. A szer fölött félelmetes. Elohim, aki trónján ül és országol. Ő teremtette azt a szent lélek által. Ő az, aki látta, számba vette és megmérte és kiöntötte minden művére, minden testre az ő adománya szerint, és adta azoknak, akik szeretik őt. Jahu a félelme tisztesség és dicsőség, vígság és örömkoszorú. Jehova félelme szívet derít, vígságot, örömet ad, és hosszú életet. Aki féli Jahuát, jól jár a végén, és halála napján áldásban részesül. Elohim szeretete tisztes bölcsesség. Akinek szem előtt megjelenik, örvendeznek látásán és csodái megismerésén. A bölcsesség kezdete Jahua félelme. Ezt Jahua a hívőkkel együtt anyjunk méhében teremti a kiválasztott nőkkel együtt jár, s az igazakban és a hívőkben megnyilvánul. Jahua félelme jámbor tudás, a jámborság pedig megőrzi a szívet és igazzá teszi. Végságot és örömet szerez. Aki féli Jahuát, annak jó sora lesz, és végső napjaiban áldásban részesül. A bölcsesség teljessége Elohim félelme. Gyümölcseiből bőség fakad, egész házát megtölti termésével a bölcsesség koronája Jahua félelme, amely teljes jólétet és üdvös gyümölcsöt terem. Ő látta azt és megszámlálta mindkettő Elohim ajándéka. Tudást és okos belátást jutat a bölcsesség is, gyarapítja a hozzá ragaszkodók dicsőségét. A bölcsesség gyökere Jahua félelme, ágai pedig maga a hosszú élet. A bölcsesség tárházaiban bölcs értelem és jámbor tudás van a bűnösök ellenben utálják a bölcsességet. Jahua félelme kiűzi a bűnt, mert aki félelem nélkül van, meg nem igazulhat, mivel haragjának indulata bukását okozza. A békén tűrő szenved egy ideig, azután pedig végságban lesz része. Okossága egy ideig elrejti gondolatait, később pedig sokak ajka hirdeti okosságát. A bölcsesség tárházaiban tanulságos mondások vannak, a bűnös azonban utálja Elohim tiszteletét. Fiam, ha bölcsességre vágysz, tartsd meg a törvényt, és Elohim megadja azt neked, mivel az igazi bölcsesség és műveltség Jahua félelme, és ami kedves előtte az a hűség és az alázatosság. Ne légy engedetlen Jahua félelmével szembe, és ne járulj eléje megosztott szívvel ne légy kétszínű az emberek előtt, és ne kövesse a botlást ajkaddal. Légy ezekben óvatos, hogy el ne essél, és szégyent ne hoz magadra, hogy Jahu a lene ráncsa a leplet titkaidról, és lene sújtson rád a gyülekezet közepette, mert álnokú közelettél Jahuához, és szíved tele volt csellel és hamissággal. Második rész Fiam, ha Elohimnek szolgálni kívánsz, légy álhatatos a jámborságban és az Isten félelemben, és készülj fel a megpróbáltatásra. Alázd meg szívedet, és légy álhatatos, hajtsd füledet a bölcs igék befogadására, ne légy elhamarkodott a kísértés napján. Viseld el, ha Elohim késni látszik, ragaszkodj Elohimhez, és tűrj, hogy végül is gyarapodjon az életed. Fogadd el mindazt, ami rád ki van szabva, tűrd el, szenvedve bár, és viseld békével megaláztatásodat. Mert az aranyat is ezüstöt tűzben teszik próbára, a kedves embereket pedig a megaláztatás kemencéjében. Bízzál Elohimben, ő majd gondodat viseli. Remélj benne, akkor egyenes úton járhatsz, maradj félelemben, és öregedjél meg benne. Akik félitek Jahuát, várjátok írgalmát, el ne pártoljatok tőle, hogy el ne Akik félitek Jahuát, higgyetek benne, akkor nem marad el jutalmatok. Akik félitek Jahuát, bízzatok benne, akkor gyönyörűségetekre lesz az ő írgalma. Akik félitek Jahuát, szeressétek őt, akkor szívetek felderül. Nézzétek, fiaim, az előbbi nemzedékeket, és vésétek eszetekbe, senki sem vallott szégyent, aki bízott Jahuában. Volta, -e, aki parancsai mellett kitartott és szégyenben maradt. Volta, -e, aki hozzá kiáltott, és ő elnézett fölötte. Mert Elohim kegyes és írgalmas megbocsátja a bűnöket a szorongatás napján, és megvéd mindenkit, aki őt igazságban keresi. Jaj a megosztott szívnek, a bűnös ajaknak, a gonosz kéznek, a földön két úton járó bűnösnek jaj a lankat szívűeknek, akik nem bíznak Elohimben, nem is találnak ezért nála oltalmat. Jaj azoknak, akik elvesztették türelmüket, akik elhagyták az egyenes utakat, és gonosz utakra tértek. Mit évők lesznek, ha Jahua elkezdi a vizsgálatot? Akik félik Jahuát nem engedetlenek szavával szemben, s akik szeretik őt útjához tartják magukat akik félik Jahuát, keresik azt, ami neki kedves, akik szeretik őt, eltelnek törvényével. Akik félik Jahuát, elkészítik szívüket és megalázzák magukat előtte. Akik félik Jahuát, megtartják parancsait és békével tűrnek, amíg rájuk nem tekint. És mondják, ha bűnbánatot nem tartunk, Jahu a kezébe esünk, és nem emberek kezébe. Mert amekkora az ő nagysága, akkora az ő irgalma is. Harmadik rész Bölcsesség fiai az igazak gyülekezete, nemzedékük engedelmesség és szeretet. Hallgassátok, fiúk, az atyáról szóló törvényt, és szerinte cselekedjetek, hogy üdvösséget lejjetek. Mert Elohim tekintét adott az atyának a gyermeke előtt, és megszabta az anya jogát a gyermekekkel szemben aki szereti Elohimet, bűneiért engeszteli, tartózkodik tőlük, és mindennapi imája meghallgatásra talál. Kincset gyűjt, aki megbecsüli anyját, aki tiszteli atyát, örömét leli gyermekeiben, és amikor imádkozik, meghallgatásra talál. Aki tiszteli atyát, hosszú életű lesz, és aki szót fogad atyának, felüdíti anyját. Aki féli Jahuát, tiszteli szüleit, úgy szolgál életadóinak, mint urainak. Tettel és szóval készséges türelemmel tisztel apádat, hogy áldása szálljon rád, és áldása mindvégig megmaradjon. Az apa áldása megszilárdítja a gyermekek házát, az anya átka pedig fenekestő felforgatja. Ne keresd dicsőségedet apád lenézésében, mert az ő szégyene nem válik becsületedre. Az ember becsülete ugyanis apja jó nevétől van, s a meg nem becsült apa szégyene a fiának. Fiam, legyen gondod apádra öregségében, és ne keserítsd őt életében. Ha meg is fogyatkozik értelmében, légy elnéző iránta, is megnevesd őt erőt teljességében. Az apa iránt tanúsított tisztelet ugyanis nem megy feledésbe, és anyád hibájáért jóval fizetnek neked. A jó tett fejében gyarapodsz majd, a szorongatás napján javadra számítják neked, és bűneid elillannak, mint a déra melegben. Mi gonosz hírben áll, aki cserben hagyja apját, és Elohimtől megátkozott, aki keseríti anyját. Fiam, végez dolgaidat alázatosan, akkor emberi dicsőségnél is jobban szeretnek. Minél nagyobb vagy, annál inkább alázkodj meg mindenben, akkor kegyet találsz Elohimnél, mert egyedül Elohimnek nagy a hatalma, és ő dicsérik az alázatosak. Ami nálad magasabb, azt ne keresd, ami erődet meghaladja, azt ne firtasd. Azzal törődj mindig, amit Elohim neked meghagyott, és ne légy kíváncsi többi művére. Mert nincs arra szükséged, hogy szemléld azt, ami el van rejtve. Ne törd magadat nagyon a fölösleges dolgok után, és ne légy kíváncsi többi művére mert sok olyant jelentett ki neked, ami meghaladja az ember értelmét. Sokakat vitt tévedésbe vakmerő kíváncsiságuk, és tartja gonosz képzelődésben elméjüket. A dacos szív rosszul jár a végén, s aki kedveli a veszélyt, elvész benne. A szív, amely két úton halad, nem ér el sikert, a gonosz szívű megbotlik rajtuk. A dacos szívnek sok a szenvedése, s a bűnös ember bűnre bűnt halmoz. A dőfösök gyülekezete számára nincs gyógyulás, mert bűnös sarj vert gyökeret bennük, és nem veszik észre. A bölcs szív megérti a bölcsnek mondásait, és a figyelmes fül kész örömmel fogadja be a bölcsességet. A bölcs és értelmes szív tartózkodik a bűntől, és előhalad az igazság cselekedeteiben. A víz eloltja a lobogó tüzet, az alamizsna pedig ellenáll a bűnnek mert Elohim letekint arra, aki irgalmasságot cselekszik. Gondja lesz rá a jövőben, hogy botlása idején támaszt találjon. Negyedik rész Meg ne von, fiam a szegénytől az alamizsnát, és el ne fordíts szemedet a szűkölködőtől. Nevesd meg az éhezőt, és ne keserítsd a szegényt ínségében. Ne szomorítsd a szűkölködő szívét, és ne vond meg az adományt attól, aki sínylődik. Ne utasítsd el a nyomorult kérését, és ne fordítsd el arcodat a nélkülözőtől. Ne fordítsd el szemedet a szegénytől haragodban, és ne adj okot arra, hogy a könyörgők hátad mögött megátkozzanak. Mert meghallgatásra talál annak a könyörgése, aki megátkozt téged lelke keserűségében. Meghallgatja őt a Teremtője. Kedveltesd meg magad a szegények közösségében, légy alázatos a vének előtt és hajts fejet az előkelőknek. Hallgassd meg a szegényt kelletlenség nélkül, add meg, amivel tartozol, és viszonozd nyájasan köszöntését. Menj ki az elnyomottat a kevé kezéből, és ne húzódoz attól, hogy igazságot szolgáltas. Légy irgalmas az árvákhoz, mintha apjuk volnál, olyan légy anyjukhoz, mint a férj, akkor engedelmes fia leszel a fölségesnek, ső anyádnál is jobban megkönyörül rajtad. A bölcsesség életet lehel fiaiba, oltalmába fogadja azokat, akik keresik, és előttük jár az igazság útján. Akik szeretik, az életet szeretik, akik viradatkor keresik, kegyelmet találnak nála. Akik megragadják, azoknak élet jut rossz részül, ahová belépott áldásban részesít Elohim. Akik szolgálnak neki, a szentnek szolgálnak. Akik szeretik őt, azokat Elohim is szereti aki hallgat rá, népek fölött ítélkezik, aki figyel rá, biztonságban lakik, aki bízik benne, el is nyeri, és utóda bizton birtokolja, mert kísértően jár el vele, és előbb próbára teszi őt. Félelmébe, rettegésbe ejti és megkísérti. Fenyítése sanyarúságával sújtja őt, amíg csak ki nem próbálja gondolkodását és meg nem bízik benne szilárdá teszi, egyenes úton vezérli, s eltölti örömmel, és felfedi előtte titkait, tárházba gyűjti számára a tudást és az erény ismeretét. De ha tévútra tér, elhagyja őt, és ellenségei kezére adja. Figyeld, fiam, az idők járását, és kerüld a rosszat. Ne átaj igazat mondani életet kedvéért, mert van szégyenkezés, amely bűnre vezet, és van szégyenkezés, amely tiszteletet és kegyelmet szerez ne keresd javadat önmagad kárára, és ne kövess el hazugságot lelked vesztére. Ne egy társad miatt, ha bajba kerül. Ne tartsd vissza a beszédet mentésre alkalmas időben, és ne rejtsd el bölcsességedet a maga díszében, mert a beszédről ismerni föl a bölcsességet, és az okosságot, a belátást és a tudományt az okosnak szaváról, de bizonysága az erényes cselekedetekben van ne mondj ellent igaz beszédnek sehogy sem, és szégyeld magad oktalan hazúságod miatt. Ne rested bevallani védkeidet, és senkinek se hódolj be bűnös cselekedetre. Ne szállj szembe a hatalmassal, és ne erőködj a folyó árjával szembe. Életed árán is küzdj az igazságért, mint halálig küzdj az igazságért, akkor Elohim harcba száll érted ellenségeiddel ne légy fürge a nyelveddel, is mi haszna, hanyag a dolgod végzésében. Ne légy házadban olyan, mint az oroszlán, a házbeliek felforgatója, alatvalóid elnyomója. Ne legyen kezed kinyújtva elfogadásra, sem szűk markú, amikor adni kellene. Ötödik rész Ne bizak, hogy igaztalan vagyomban, és ne mond, jut nekem elég a megélhetésre mert mit sem ér az a megtorlás és kísértés idején. Ne szíved vágyait erőd érzeletében, és ne mond behatalmas vagyok, vagy bármit is teszek, kibír velem, mert Elohim kemény bosszút áll. Ne mond védkeztem és mi bántódás ért engem, mert a magasságbeli hosszantűrő megtorló. Ha bocsánatot nyertél is bűnödért, ne légy félelem nélkül, és ne halmozd vétket vétekre. Ne mond, nagy Jahua írgalma, és megbocsátja bűneim sokaságát. Mert könnyen hajlik írgalomra és haragra egyaránt, és a bűnösökre haragja várakozik. Ne késlek egy megtérni Jahuához, és ne azt napról napra, mert hirtelen eljön haragja, s a bosszú idején elragad téged. Ne törd magad igaztalan gazdagság után, mert mit sem ér az a kísértés és megtorlás napján. Ne szólj minden szélnek, és ne jár minden úton, mert minden bűnöst a kétféle nyelvről lehet megismerni. Légy álhatatos Jahua útján, a helyes belátásodban és a tudásban, akkor nyomon követ a béke és az igazság igéje. Kétséggel hallgasd a szót, hogy megértsd, és helyes választ adj bölcsességgel. Ha értesz hozzá, felej társadnak, ha pedig nem, akkor tartsd kezedet szádon, hogy sületlen beszéden ne érjenek, és meg ne szégyenű. Az okos beszédében becsület és tisztesség van, az oktalan nyelve azonban romlásra szolgál. Ne mondják rólad, hogy besúgó vagy, ne es nyelvet csapdájába, hogy szégyent ne vaj. Mert a tolvajra szégyenvár és bűnhődés, a két nyelvűre csúfos megbélyegzés, a besúgóra pedig útálat, gyűlölet és gyalázat. Hatodik rész Ne légy barátból társad ellensége, mert rossz hírnevet és szégyent arat a gonosz, és minden irígy és kétszínű bűnös. Felne ne fuvalkodj lelked gondolatában, mint a bika, hogy erőd ostobaság folytán lenetörjön. Felfajja leveleidet, tönkreteszi a gyümölcsödet, és ott maradsz, mint elszáradt fa a pusztában. Mert az alávaló lélek tönkreteszi gazdáját, ellenségei örömére adja, és a gonoszok sorsára juttatja. Szép szó sok jó barátot szerez, és megengeszteli az ellenségeket. Nyájas beszéd jó embernél bőven adódik. Sok emberrel éj egyetértésben, de bizalmasod ezekből csak egy legyen. Ha barátot szerzel, próba árán szerezd, és ne bízzál meg benne túl hamar. Mert van, aki jó barát a maga idejében, de nem áll helyet a szorongatás napján. Van barát, aki ellenséggé válik, olyan barát, aki piacra visz gyűlölséget, viszájt és szitkot. Van barát, aki asztaltárs, de nem áll helyet a szükség napján. A barát, aki bejáratos, egyenlőnek tartja magát veled, és adja az urat a házad népével szembe. Amelyik azonban szerény előtted és színedet kerüli, azzal egyetértő, jó viszonyban lehet. Tartsd magadat távol ellenségeittől, és légy résen barátaiddal szembe. A hűséges barát erős menedék, aki ilyenre akad kincset talál. Az igaz barátnak nincsen más, a hűsége értékét nem lehet aranyjal ezüsttel mérni a hűséges barát élet és halhatatlanság írja. Azok találják meg, akik félik Jahuát. Aki féli Elohimet, jó barátnak is, mert amilyen ő maga, olyan a barátja is. Fiam, ifjú kezdve fogadd el az intést, akkor vénségedig eléred a bölcsességet. Úgy járulj eléje, mint a szántóvető, akkor várhatod bőséges termését. Mert egy kevéssé fáradnot kell munkájában, de csak hamar ehetsz is a gyümölcséből. Milyen rögös a bölcsesség útja balga embereknek. Nem marad meg rajta az ostoba. Mint a súlyos kő, olyan rajtuk a megpróbáltatás, nem is késnek azt levetni magukról. Mert a bölcsesség fegyelme olyan, mint a neve mondja, és nincsen sokaknak kinyilvánítva, de azoknál, akik megismerték, meg is marad amíg csak elohímet meg nem látják. Hallgast, fiam, és fogadd be az okos útmutatást, és nevesd meg tanácsomat. Illezd lábadat bilincseibe, és nyakadat igájába. Hajtsd alá válladat, és hordozd, ne und meg gyeplőjét. Egész lélekkel járulj eléje, és minden erődből tartsd ki útjain. Fürkész utána, és megnyilvánul előtted, ha megragadtad, el ne magadtól mert végül megnyugvást találsz benne, és gyönyörré válik a számodra. Bilincsei erős menedékeddé, szilárd alapoddá lesznek, kötelékei pedig díszes ruháddá. Mert az élet ékessége van benne, és bilincsei üdvös kötelékek. Díszruhának öltheted magadra, és az öröm koronájaként teheted fejedre. Ha ügyelsz rám, fiam, tanulsz majd, ha ide figyelsz, bölcs leszel ha idehajtott füledet tudást szerzel, ha szívesen hallgatsz, bölcs leszel. Szegődj a tapasztalt öregek csoportjához, és kövesd szívesen bölcsességüket, hogy meghaj minden előadást Elohimről, és el ne a jeles mondásokat. Ha okos embert látsz, kerest fel korán, és lábat koptassa ajtaja küszöbét. Forgasd elmédben Elohim törvényeit, és parancsaira gondolj szüntelen, akkor értelmes szívet ad majd neked, és elnyered a bölcsességet kívánságot szerint. Hetedik rész ne tégy rosszat, akkor téged sem ér semmi rossz. Kerüld az igazságtalanságot, akkor távol marad tőled a baj. Fiam, neves gonosz magot igaztalan baráznába, akkor nem maradod azt hétszeresen. Ne kérj magadnak Jahuától uralmat, sem a királytól díszes ülőhelyet ne tartsd magadat igaznak Elohim előtt, mert ő belát a szívedbe, és ne akarja király mellett okosnak feltűnni. Ne kívánj előjáró lenni, ha nincsen erőd letörni a jogtalanságot, hogy meg ne ijedj a hatalmas képétől, és csorbát ne egy fedhetetlenségedben. Ne védj a város lakossága ellen, és ne elegyedj a nép közé. A bűnt megismételni ne kívánd, mert egyért sem maradsz büntetlenül. Ne légy csüggeteg lelkületű, ne az imát és az alamizsnáskodást. Ne mond adományaim sokaságát tekinti Elohim, ha áldozok a fölséges Elohimnek elfogadja az ajándékaim. Ne gúnyolj senkit sem lelke keserűségében, mert van, aki megaláz és felemel a gondviselő Elohim. Ne tervez álnokságot testvéred ellen, de barátod ellen se tégy ilyesmit. Ne kívánj hazudni sohasem, mert nem jó azt megszokni. Ne fecsegj az előkelők gyülekezetében, és ne szaporítsd a szót imátságodban. Ne a fáradtságos dolgot, a föld megmunkálását, hisz azt a magasságbeli rendelte. Ne számítsd magad a fegyelmezetlen tömeghez, gondolja haragra, amely nem késik alázd meg magadat nagyon, mert a bűnösök testének fenyítéke tűz és féreg. Ne védj barátod ellen, ha késik a fizetéssel, nevesd meg aranyért drága testvéredet. Ne hagyd el az okos és jó asszonyt, akit elnyertél Elohim félelmében, mert tisztességének bája aranynál is többet ér. Ne bánj rosszul a szolgával, aki híven szolgál, sem a béressel, aki a lelkét is kiteszi. Az értelmes szolgát úgy szeresd, mint magadat. Ne tagad meg tőle a felszabadítást, és ne hagyd őt nyomorogni. Barmaid vannak, ügyelj rájuk, és ha megfelelők, tartsd meg őket. Fiaid vannak, neveld meg őket, alakítsd őket gyermekkoruktól fogva. Leányaid vannak, őrizd a testüket, és nem utas nekik nyájas arcot. Add férhez leányodat, akkor nagy dolgot műveltél de értelmes férfihez add. Ha kedvedre való feleséged van, ne taszítsd el magadtól, de ne bízd magad eltaszított asszonyra. Teljes szívvel tiszteld apádat, és meg ne feledkezz anyád fájdalmairól. Gondold meg, hogy nem születtél volna nélkülük. Úgy fizes nekik, amint ők neked. Teljes lelkedből féld Jahuát, és tartsd tiszteletben az ő papjait. Minden erődből szeresd alkotódat, és ne hagyd cserben az ő szolgáit. Tiszteld elohímet teljes lelkedből, és becsüld meg a papokat, szerez magadnak engesztelést áldozati lapockákkal. Add meg nekik a részt, amint az neked elő van írva, a zsengéből és az engesztelő áldozatokból, és a védségből tisztítsd meg magadat, cseki adományjal. Az áldozati lapockát és a megszentelő áldozatot mutasd be Jahuának, és a szent zsengéket is a szegénynek nyújtsd a kezedet, hogy tökéletes legyen engesztelésed és áldásod. Kedves az ajándék minden élő szemében, de a halottól se tagad meg a kegyeletet. Ne hagyd a sírókat vigasz nélkül, és tarts a gyászolókkal. Ne egy beteget látogatni, ezáltal erősödsz meg a szeretetben. Minden dolgodnál gondolja végedre, akkor sohasem védkezel többé. Nyolcadik rész. Ne szállj hatalmas emberrel, hogy kezébe ne essél. Ne vesz össze gazdaggal, hogy pert ne hozzon fejedre. Mert sokakat rontott meg az arany és ezüst. Hozzáfér az még a királyok szívéhez is, és elhajlítja azt az igazságtól. Ne vitál szájaskodóval, és ne rak fát a tüzére. Ne pajtáskodj balgával, hogy rosszat ne mondjon nemzetségedről. Ne nézd le a bűnéből megtérő embert. Fel ne hányd neki. Fontold meg, hogy mindjárt büntetést érdemlünk. Nevesd meg az embert öregkorában, hisz van, aki közülünk is megvénül. Ne újjongj ellenséget halálán, hisz tudod, hogy mindannyian meghalunk, és nem akarjuk, hogy rajtunk örüljenek. Ne hanyagold el a bölcs öregek szavait, Légy otthonos mondásaikban, mert tőlük tanulsz bölcsességet és okos tudást, hogy miként szolgálj gáncs nélkül a fejedelmeknek. Nem előzd az öregek hagyományát, amit ők is apáiktól tanultak, mert tőlük tanulsz okosságot, hogy miként felej szükség esetén. Ne gyújtsd meg a bűnösök szenét dorgálása által, és megneig bűneik tüzének lángjában ne állj a gúnyoló útjába, hogy lesbe ne üljön szád elé. Ne adj kölcsönt náladnál hatalmasabbnak, ha pedig adtál vedd úgy, mintha elvesztetted volna. Ne vállalj kezességet erődön felől, ha mégis jót álltál, gondolj rá, hogy meg is kell fizetned. Ne perej bíróval, mert úgy ítélkezik, amint jónak látja. Ne menj vakmerővel egy úton, hogy rád ne terhelje bajait mert a saját fejét követi, és balgasága miatt te is tönkremégy. Ne szállj vitába indulatos emberrel, és ne menj hitetlen emberrel a pusztába, mert semmibe sem veszi, a vérontást is megöl, amikor nincs segítség. Ne tanácskozz ostobával, mert csak azt kedveli, ami neki tetszik. Ne tanácskozz idegen előtt, mert nem tudod, mi származik belőle. Ne tárd fel szívedet bárki előtt, nehogy barátságot színlejen előtted, később pedig meg ne szóljon. Kilencedik rész Ne légy féltékeny szíved asszonyára, hogy rosszat tanulva hitványul ne bánjon veled. Ne hagyd uralkodni magadon az asszonyt, hogy hatalmadat ne birtokolja és meg ne szégyenülj. Neves szemedet csapodár nőre, hogy kelepcébe ne essél. Ne barátkozz táncosnővel, és ne hallgassd, hogy elneveszítsen művészetével. Ne szemedet szűzre, hogy szépsége botlásodra ne legyen. Ne add a magadat romlott nőnek semmi áron, hogy elneveszítsd magadat és örök részedet. Ne, ne tekintkesd körül a város utcáin, és ne bolyongj terein. Takaros asszonytól fordítsd el a arcodat és ne nézz szépséget, amely nem illett téged. Sokan mentek már tönkre asszony szépsége miatt, mert mint a láng úgy jó ki ettől a kívánság. Minden nőt, aki parázna személy, eltaposnak, mint sarat az úton. Sokan vesztek el, akik idegen asszony szépségét bámulták, mert mint a láng úgy éget a beszéde. Idegen asszony mellé soha ne telepedj, és ne hever mellette könyökölve, ne évődj vele bor mellett, hogy ne hajoljon szíved, és ne zuhany véresen a verembe. Ne hagyd el régi barátodat, mert az új nem ér fel vele. Új barát, új bor. Amikor ó lett belőle, akkor így a gyönyörűséggel. Ne izgasson a gonosz hírneve és gazdagsága, mert nem tudod, milyen lesz romlása. Ne találd kedvedet az igaztalanok önkényében. Fontold meg, hogy a gonosz nem marad kegyben, mint halálig maradj távol az olyantól, akinek hatalma van ölni, akkor nem állsz ki halálos félelmet. Ha mégis eléje járulsz, ne védj semmit, hogy elnevegye életedet. Tudd, hogy közel vagy a halához, mert kelepcék közepette jársz, és bajt hozó fegyverek fölött sétálsz. Erődhöz képes légy óvatos társaddal szemben, és a bölcsekkel és okosakkal tárgyalj igaz férfiak legyenek az asztaltársaid, és Elohim félelmében legyen dicsekvésed. Okosan elmélek egy Elohimről, és minden beszéded a fölséges parancsairól szóljon. A művészek kezét alkotásáért, a nép fejedelmét bölcs beszédéért, a vének szavát pedig megfontoltságáért dicsérik. A fecsegő ember réme a városnak, és a nagyzoló gyűlölik beszédéért. Tizedik rész A bölcs uralkodó igazságot tesz népének, és az értelmes ember uralma tartós, amilyen a nép fejedelme olyanok tanácsosai, és amilyen a város feje olyanok a lakói is. A balga király tönkre teszi népét, de népessé lesznek a városok nagyjaik okossága folytán. Elohim kezében van a földkerekség uralma, és rátermet uralkodót rendel fölé idejében. Az ember sikere Elohim kezében van, és a főemberre ő ruházza tekintét. Ne tartsd eszedbe társad semmiféle jogsértését, és ne kövesse el semmilyen erőszakot. Elohim és ember előtt gyűlöletes a kevéség, és utálatos a nemzetek minden erőszakossága. Egyik nemzetről a másikra szállt az uralom, igazságtalanság, jogsértés, gyalázás és különféle cselvetés miatt semmi sem gonoszabb a fukarnál, mert az ilyen még lelkét is áruba bocsátja. Mit kevékedik a por és hamu, még életében kihányja belső részeit. A hosszú betegség terhes az orvosnak, a rövid betegség pedig megvidámítja. Minden hatalmasság rövid életű, s a király, aki ma még van, holnap már halott. Ha az ember meghal, csúszó, rovar és féreg az örök része. Az ember gőgjének kezdete az elpártolás Elohimtől, amikor a szíve elfordul alkotajától. Minden bűn kezdete ugyanis a kevéség, aki ragaszkodik hozzá, betelik átokkal, végül pedig elvész általa. Ezért tette Elohim bestelenni a gonoszok gyülekezetét, s rontotta meg őket végképpen. Felforgatta Elohim a dőfös fejedelmek trónját, és a megalázottakat ültette helyükre kiszárította Elohim a dőfes nemzetek gyökerét, és a népek közül a megalázottakat plántálta helyettük. Felforgatta Jahú a nemzetek országait, és elpusztította őket fenekestül. Némelyeket elsenyvedni engedett, szétszórta őket, és kiirtotta emlékezetüket a földről. Eltörölte Elohim a dőfösök emlékét, de meghagyta az alázatos szívűek emlékezetét. Nem született együtt a gőg az emberekkel, sem a harag az asszonynak szülötteivel. Becsben áll az istenfélők ivadéka, de gyalázat vár a sajra, amely megszegi Jahua parancsolatait. A testvérek közt becsben áll vezérük, és akik félik Jahuát szem előtt vannak. Legyen valaki gazdag, megbecsült vagy szegény, Jahua félelme dicsőségére válik. Ne nézle az igaz embert, mert szegény, és ne dicsérd a bűnös férfit, mert gazdag. Becsülik az előkelőt, a bírót, a hatalmon levőt, de nincs nagyobb az Isten félőnél. Az értelmes szolgának szabadok szolgálnak, az okos, fegyelmezett férfi nem morog, ha megfeddik, a tudatlannak azonban nincs becsülete. Ne fontoskodj, amikor munkádat végzed, és ne nagy nélkülözés közepette. Többet ér, aki dolgozik és bővelkedik mindenben, mint a nagyzoló, akinek még kenyere sincsen. Tartsd fiam lelkedett szerénységben, és becsüld meg érdeme szerint. Kitartaná igaznak a maga ellen vétőt, és kibecsülné meg azt, aki önmagát gyalázza. A szegényt, ügyessége és Isten félelme miatt dicsérik, másokat pedig vagyonukért becsülnek akit megbecsülnek szegénységében, mennyivel inkább megbecsülik, ha gazdag. Akit csak gazdagságáért dicsérnek, az félhet ám a szegénységtől. Sírák fiának könyve 11. rész Az alantas fejét felemeli a bölcsessége, és főemberek között juttat neki helyet. Ne dicsérd meg senki fiát szépsége miatt, és megneves senkit sem külseiért jelentéktelen a mély a repdesők között, de igen kiváló édesség a terméke. Soha ne dicsek egy öltözeteddel, és ne bízd el magad megtisztelésed napján, mert csak a magasságbeli művei csodásak, s az ő tettei a dicsők, rejtettek és láthatatlanok. Sokan jutottak alacsony sorból a trónra, s akire ügyet sem vetettek, feltette a koronát. Sok magasrangút nyomtak el nagyon, és sok dicsőséges került mások kezébe. Ne kárhoztass senkit, mielőtt utána nem jártál, miután érdeklődtél, korholy igazság szerint. Ne adj választ, mielőtt meg nem hallgattál, és más beszéde alatt ne szólj közbe. Ha a dolog nem illett téged, ne pereskedj, s ne állj oda a bűnösök perénél. Fiam, ne szaporíts dolgaidat, mert ha így gazdagodsz, nem maradsz vétek nélkül. Ha törtetsz is utána, mégsem éred el, ha jársz is utána, mit sem találsz. Van gonosz, aki fárad, siet és töri magát, de annál kevésbé bővelkedik. Van olyan, aki lankadt és segítségre szorul, igen szűkölködik erőben és bővelkedik szegénységben. De hatalmasság a szemek kegyesen tekint rá, és felemeli alacsony helyzetéből, felmagasztalja fejét, úgyhogy sokan elámulnak rajta és dicsérik Jahuát. Jó és balsors, élet és halál, szegénység és gazdagság mind Elohimtől vannak. Bölcsesség, tudomány és törvénytudás Elohimnál van, őnála van a szeretet és jók útjai. Tévedés és sötétség a bűnösökkel jött a világra, s akik szeretik a rosszat, meg is vénülnek a rosszban. Elohim adománya megmarad az igazaknál, és vállalkozását mindvégig siker koronázza. Van, aki takarékosság útján gazdagodik, és ez a jutalmának osztály része. Amikor azt mondja, nyugalmat találtam magamnak, most pedig magam fogyasztom javaimat. Nem tudja, hogy az idő múlik, s a halál közeleg. Másoknak hagy mindent, és meghal. Maradj hű a szövetségedhez, és róla beszélj. Parancsai teljesítésében öregedj meg. Ne tarts a bűnösök cselekedeteivel, bízzál Elohimban, és maradj helyeden. Mert könnyű Elohim szemében a szegényt egy pillanat alatt gazdagá tenni. Elohim áldása az igazat sietve jutalmazza, és haladása rövid óra alatt is gyümölcsöt terem. Ne mond, van-e egyéb kívánnivalóm, és mi jó hián vagyok még. Ne mond, van nekem elég, vagy azt, hogy miféle baj érhet ez után. A jó napon ne feledkezz meg a rosszakról, és a rossz napon ne feledkezz meg a jókról. Mert könnyű Elohimnek, hogy kinek-kinek megfizessen útjai szerint a halála napján. A rossz óra a nagy élvezetet, és az ember élete végén lesznek cselekedetei nyilvánvalókká. Halála előtt senkit se dicsérj, mert a végén lehet az embert megismerni. Nevezes be akárkit a házadba, mert sokfélék a ravasznak fondorlatai hisz amint a romló beleg bűzt árasztanak, és mint a fogolymadarat a verembe csalják, a kőszádi kecskét pedig csapdába, épp úgy a dőfösök szíve is, mint a kém lesitársa elestét. A jót rosszra csavarja a besúgó, és hibát fog rá kedvelt emberekre. Egyetlen szikrából nagy tűz támad. Egy ármányos sok vért ont, mert a gonosz ember vér után leselkedik. Óvakodja a vészt hozó embertől, mert gonoszt forral, hogy gúny tárgyává tegyen téged örök időre. Fogadj be idegent a házadba, majd földhöz vág, mint a forgószél, és elidegenít téged a hozzád tartozóktól. 12. rész Ha jót teszel, nézd meg, kivál teszed, akkor sok köszönet lesz jó tetteidben. Tégy jót az igazzal és méltó viszonzásban lesz részed, ha nem tőle, akkor bizonyal jahuától. Nem jár jól, aki álhatatos a rosszban, és alamizsnát nem ad, mert a magasságbeli is gyűlöli a bűnösöket, de megkönyörül a bűnmánókon. Adja az irgalmasnak, de ne karold fel a bűnöst, ő majd bosszút áll a gonoszokon és a bűnösökön, és elteszi őket a megtorlás napjára. Adja jónak, de ne fogad be a bűnöst, tégyót az alázatossal, de ne adja az Istentelennek. Ne engedd, hogy kenyeret adjanak neki, hogy ne legyen ezáltal erősebb te nálad, különben kétszeres rossz értéked mindazon jó fejében, amit tettél vele. Mert a magasságbeli is gyűlöli a bűnösöket, és bosszút áll az istenteleneken. Nem ismerni fel a barátot a szerencsében, de nem marad az ellenség elrejtve a balsorsban. Amikor az ember jól van, szomorkodnak ellenségei, de amikor bajban van, akkor látszik meg ki a jó barát ne bízzál ellenségedben sohasem, mert mint a réz úgy rozsdásodik gonossága. Még ha görnyedne is alászkodva, akkor is vigyáz és őrizkedj tőle. Ne enged, hogy melléd álljon, és ne ültesd jobbodra, hogy helyedre ne tolakodjék, és székedre ne törjön. Te pedig későn értsd meg szavamat, és gyötrődj beszédemen sajnálja valaki a bűvészt, ha megmarja a kígyó, vagy azokat, akik fenevadak közelébe mennek? Így jár, aki gonosz emberekhez szegődik, és annak bűneibe gabajodik. Ideig, óráig veled marad, de ha meginox, nem tart ki melletted. Ajkával édes hozzád az ellenség, de szívében fondorkodik, hogy verembe döntsön. Könnyet ont szeméből az ellenség, de ha alkalmat talál, nem győz jól lakni vérrel. Ha balsors él, ott találod elsőnek, könnyetont szeméből az ellenség, adja a segítőt, és beléd döf sarkadba. Csóvája fejét, összecsapja kezét, mindenfélét suttog, s elfintorítja arcát. 13. rész Aki szurokhoz ér, bemocskolja magát, aki dőfössel társul, kevéséget ölt magára. Aki magánál gazdagabbal társul, terhet vesz magára, ezért ne szegűj társul nálad vagyonosabbhoz. Miköze az üstnek a fazékhoz, ha összeütődnek, ez az, ami eltörik. A gazdag erőszakos, és mégis dühöng, a szegény pedig sérelme mellett is hallgat. Ha ajándékkal jössz, akkor szívesen lát, de ott hagy akkor, ha semmi sincsen. Ha van valamid, élvezi társaságodat, de ha kifosztott, nem bánkódik miattad ha rátszorul, megcsal és mosolyogva bíztat, szépeket mond és kérdi, mire van szükséged? Megszégyenít vendégségeivel, de közben kifoszt kétszer is, háromszor is, végül pedig kinevet, ha pedig később meglát, elmegy melletted és fejét ingatja fölötted. Alázd meg magadat Elohim előtt, és várd meg az ő kezét. Vigyázz, hogy balgaságba esve, megalázás ne érjen. Ne légy meghunyászkodó bölcsességedben, hogy megalázkodva balgaságra ne ragadtas. Ha előkelőbb hívat, vonulj félre, akkor annál inkább hív téged. Ne légy tolakodó, hogy bele ne ütköz, de távol sem maradj tőle, hogy el ne felejtsenek. Ne légy nagyra azzal, hogy fesztelenül beszélhetsz vele, és ne bízz a sok beszédében, mert a sok beszéddel próbára tesz téged, és mosolyogva kicsalja tőled titkaidat. Kegyetlen lelke számon tartja szavaidat, de nem kímél meg bántalmazástól, bilincstől. Óvatos légy, és figyelj gondosan arra, amit hallasz, mert a veszteddel jársz kellsz, Amikor pedig hallod őt, úgy néz, mintha álmodnál, és légy résen. Egész életedben szeresd Elohimet, és kiálds hozzá, hogy megmentsen. Minden élőlény szereti a maga fajtáját, és minden ember azt, aki közel áll hozzá. Minden élőlény a hozzá hasonlókhoz szegődik, az ember is a maga fajtájával társuljon. Ha megfér valaha bárány a farkassal, akkor az igaz is a bűnössel. Hogyan barátkozna hiéna a kutyával, és miköze a gazdagnak a szegényhez? Az oroszlán a prédája a pusztában, így a gazdagnak a legelője a szegény. Amint a dőfösnek utálat az alázatosság, úgy a gazdagnak is gyűlöletes a szegény. Ha a gazdag meginók barátai támogatják, de ha a szegény elesik, ismerősei is eltaszítják. A megcsalt gazdagnak sok védője támad, ha kevésen beszél is, igazat adnak neki. Ha szegény csalnak meg, még rá meg is vádolják, beszéljen bár okosan nem adnak hitelt neki. Ha a gazdag beszél, minnyáján hallgatnak, és beszédét a felhőkig magasztalják. Ha a szegény beszél, azt kérdezik, ki ez, és ha megbotlik a földhöz csapják. Jó a gazdagság annak, akinek nem nyomja bűn a lelki ismeretét, de nagyon rossz a szegénység a gonosznak szája szerint. Az ember kedélye elváltoztatja arcát hol vidámra, hol meg szomorúra. A jó kedély jelét, a ragyogó arcot nehezen és bajjal találod meg. 14. rész Boldog az a férfi, aki nem vétett szája szavával, akit nem bánt gond bűn miatt boldog, akinek nem aggódik lelke, és akit nem hagyott el reménye. A telhetetlen kapzsi ember nem veszi gazdagsága hasznát, mire jó az arany az irigy embernek. Aki szívesen gyűjt igaztalan vagyont, másoknak gyűjti azt, vagyonában idegen dúskál majd. Aki galád magához, jó lesz -e az máshoz? Bizony nem talál gyönyörűséget javaiban. Nincs annál rosszabb, aki magához is irígy, gazdagsága bérét magával hordozza. Ha jót cselekszik is, nem teszi tudva, akarva, és végül mégiscsak elárulja galátságát. Gonosz az, akinek irígy a szeme, aki elfordítja arcát és megveti saját lelkét. A kabzsi szeme nem tud betelni igaztalan jószággal, nem lakik jól, míg csak el nem emészti sorvadozó lelkét. A gonosz szem gonoszra tör, de nem lakik jól étellel, szűkölködik és bánkódik asztalánál. Fiam, ha van miből tégy jót magaddal, és mutasd be méltó áldozatokat Elohimnek. Gondolj arra, hogy a halál el nem marad, hiszen ismered az alvilág törvényét, mert a világ törvénye minden bizonyja meg kell halni. Tégy jót barátoddal, míg halálod előtt erődhöz képes nyújtsd ki kezedet, és adj a szegénynek. Ne von meg magadtól a jó napot, és egy cseppet sem mulassz el a kapott jóból. Nem, de másnak kell átengedned fáradtságot gyümölcsét, és sorsvetésre hagynod, amit szereztél. Adj és fogadj el, és tedd igazzá lelkedet. Halálod előtt cselekedj igazságot, mert nem lehet ételt nyerni az alvilágban minden test elfonyad, mint a fű, mint a fakadó levél a zöldellő fán. Az egyik kihajt, a másik lehull. Ilyen a húsból és vérből való nemzedék. Az egyik bevégzi, a másik születik. Minden romlandó alkotás tönkre megy végül, és alkotója nyomon követi, de elismerés nyer minden kiváló alkotás, és alkotója megbecsülésben részesül miatta. Boldog az az ember, aki a bölcsességgel tölti idejét, aki annak igazsága fölött elmélkedik, és okosan fürkészi Elohim gondviselését, aki szívében fontolóra veszi a bölcsesség útjait, és megérti annak titkait, aki utána jár, mint a nyomkereső, és megmarad útjain, aki betekint ablakán és ajtajánál hallgatózik, aki a háza mellé telepszik, és sátra a falához erősíti, aki mellette üti fel sátrát, és örökre megszáll szép hajlékában, aki a lombja közé rejti fiókáit, és az ágain tölti éjjelét, aki az árnyékában lel a menedéket a hőség elől, és oltalmában megpihen. 15. rész aki Elohimet féli, jól cselekszik, és aki kitart az igazság mellett, elnyeri azt aki pedig eléje megy, mint tisztes anya, mint szűz menyasszony fogadja őt. Táplálja őt az élet és értelem kenyerével, s itatja az üdvös bölcsesség vízével. Támaszra talál benne, és meg nem inog, megtartja őt, és meg nem szégyenül, felmagasztalja őt a társai előtt. Megnyitja száját a gyülekezet körében, betölti őt a bölcsesség és értelem lelkével, és a dicsőség ruháját adja rá elárasztja örömmel és újongással, s örök hírnevet juttat neki. Nem nyerik el azt a balga emberek, az okosak azonban megtalálják, nem látják meg azt az ostoba emberek, mert távol áll a gőktől és családságtól. A hazug férfiak nem gondolnak vele, az igazmondó férfiak azonban nála találhatók. És sikerben van részük Elohim látogatásáig. Nem illik a dicséret a bűnös szájába, mert a bölcsesség az Elohimtől származik. Elohim dicsérete ugyanis a bölcshöz illik, s a hívő szája van tele azzal, mert Jahua megadja azt neki. Ne mond, Elohim tartja távol, ne tégy olyasmit, amit ő gyűlöl. Ne mond, ő vitt engem tévedésbe, mert nincs neki szüksége a gonosz emberekre gyűlöli Jahú a téveg és minden undogságát, de azok előtt sem kedves az, akik félik őt. Megteremtette Elohim az embert kezdetben, és őt saját belátására bízta. Adta még ezentúl parancsait és törvényeit. Ha meg akarod tartani a parancsokat, azok megtartanak téged, ha állandóan gyakorlod a hűséget, amely kedves előtte. Vizet és tüzet helyezett eléd, amelyiket akarod, azután nyújts ki kezedet. Élet és halál, jó és rossz van az ember előtt, és azt kapja, ami kedvére van. Mert nagy az Elohim bölcsessége, erős a hatalma, és lát mindent szüntelen. Jahu a szemei vannak azokon, akik félik őt, és számon tartja az ember minden cselekedetét. Senkinek sem hagyja meg, hogy gonoszul cselekedjen, és senkinek sem engedi meg, hogy vétkezzen nem kívánja hitetlen és haszontalan gyermekek nagy számát. 16. rész Ne örülj a gyermekeknek, ha istentelenek. Legyenek bár számosan, ne újjong miattuk, ha nincs bennük Elohim félelme. Ne bízzál életükben, és ne számíts munkájukra, mert többet ér egy istenfélő fiú ezer gonosznál, és jobb meghalni gyermek nélkül, mint istentelen gyermekeket hátrahagyni egyetlen értelmes akár egy várost benépesít, de a törvényszegű nemzetség elpusztul. Sok hasonlót látott már szemem, és ezeknél is különbeket hallott a fülem. Tűz gyúlt ki a bűnösök gyülekezetében, és az engedetlen nép fölött haraglángja lobogott. Nem nyertek bocsánatot bűneikért a régi óriások, elvesztek, mert bíztak erejükben. Nem kegyelmezett meg lót lakótársainak, mert megútalta őket beszédük gőgösségéért, és nem kegyelmezett annak a népnek, amelyet teljes kiírtásra szánt, mert bűneivel dicsekedett, de époly kevéssé a 600 ezernyi gyalognépet, akik sorjában pusztultak szívük keménysége miatt. Hát még ha olyan lenne nyakas, aki egyedül áll. Csoda lenne, ha büntetlenül maradna, mert van nála írgalom is, harag is, meg lehet őt kérlelni, de ki is önti haragját. Amennyire irgalmas ő, annyira fenyít is, és az ember tettei szerint ítéli. A bűnös nem menekszik meg zsákmányával, és aki irgalmasságot cselekszik, nem csalódik reményében. Minden jó tett helyet biztosít mindenkinek cselekedetei érdeme szerint, úgy, amint okosságban járt és kelt. Ne mond, rejtve vagyok Elohim elől, és kitörődik velem a magasságban. A sok nép közt meg sem ismernek engem. Mit is számítok a mérhetetlen teremtésben? Íme az ég és az egek ege, az óceán, az egész föld, és ami azokon van, megrendül, ha ő oda néz. A hegyek mind, a dombok és a földkerekség alapjai remegve megrázkodnak, a Elohim rájuk tekint. A szív azonban érzéketlen marad, pedig ő belelát minden szívbe. Ki érti meg az ő útjait és a vihart, amelyet emberi szem nem lát. Mert legtöbb műve rejtekben van, és ad -e hírt valaki igaz cselekedeteiről. Vagy ki tudja kivárni azokat, mert messzi van a szövetség egyesektől, és a végén lesz csak a számonkérés mindenkitől. Akinek fogyatékos a belátás, a balgaságot gondol, és az oktalan tévegő ember dicsőséget állít magában. Hallgass rám, fiam, Tanulj bölcs okosságot, és figyelj szívedben beszédemre. Megfontoltan adom elő a tanítást, és szerényen terjesztem elő a tudást. Ügyelj szívedben szavaimra, mert megfontolt lélekkel beszélek az erőkről, amelyeket Elohim kezdettől fogva helyezett műveibe, és igazságban hirdetem tudományát. Elohim terve szerint állnak fenn művei kezdettől fogva már alkotásuk idején kijelölte feladataikat és működésük körét fajtájuk szerint. Elrendezte tevékenységüket örök időkre, nem éheznek és nem fáradnak, nem hagynak fel munkájukkal. Egyik sem torzsalkodik társával, és soha nem hágják törvényét. Letekintett ezután Elohim a földre, és betöltötte javaival, benépesítette színét mindenfajta élővá, amelyek újra visszatérnek a földbe. 17. rész Elohim az embert földből teremtette, a maga képére alkotta, és úgy rendelte, hogy ismét azzá változzék. Felruházta őt a magáéhoz hasonló erővel, meghatározta napjai számát és idejét, s uralmat adott neki minden fölött a földön. Félelmetessé tette őt minden élő előtt, hogy uralkodjék az állatokon és madarakon. Hozzá hasonló segítőt teremtett belőle, és adott nekik megfontolást és nyelvet, szemet és fület, szívet adott nekik a gondolkodásra, és betöltötte őket bölcs okossággal. A szellem tudásával látta el őket, értelemmel töltötte be szívüket, és megmutatta nekik, mi a rossz és mi a jó. Szemét a szívükbe helyezte, hogy megmutassa nekik művei nagyságát. Ők pedig magasztalják a Szent Nevet dicsekedjenek csodáival és beszéljék el művei nagyságát. Ezen felül tudást adott nekik, és az élet törvényét adta nekik örök részül. Örök szövetségre lépett velük, kijelentette nekik a jogot és az ő törvényeit. Látta szemük az ő dicsőítő szentségét, és hallgatta fülük az ő fölséges hangját. Azt mondta nekik, óvjátok magatokat minden gonosztól. És parancsokat adott nekik, mindenkinek a társára nézve. Útjaik előtte vannak mindenkor, és nincsenek elrejtve szemei elől. Fejedelmet rendelt minden nép fölé, de Izrael Jahuának lett nyilvánvaló örök része. Minden tettük úgy áll Elohim színe előtt, mint a nap, és szeme folyton útjaikat nézi. Nincsenek elrejtve bűnös szövetségeik, és minden bűnük Jahua előtt van. Olyan előtte a férfi alamizsnája, mint egy pecsét gyűrű, és úgy őrzi az ember jó tettét, mint a szemefényét. Később pedig felkel és jutalmat oszt mindegyiküknek a fejére, és van, akit elvisz a föld mélyébe. A bűnbánóknak azonban utat ad az igazsághoz, bátorítja a csüggedőket, s az igazság sorsát rendeli nekik. Tér Jahuához, és hagyd el bűneidet. Könyörög a színe előtt, és kisebb isd a botlást. Tér Jahuához, hagyd fel törvénysértéseddel, és gyűlöd mindenek fölött az utálatosságot. Ismerd meg Elohim törvényét és parancsolatait állandó megszabott hivatásodban, a fölséges Elohim imádatában. Tarts a szent nemzetséggel, azokkal, akik élnek és magasztalják Elohimet. Ne légy megrögzött az istentelenek tévedéseiben. Halálod előtt mondj dicséretet, mert a halott számára a dícséret semmivé foszlik. Míg életedben zengj dicséretet, amíg élsz és virulsz, dicsőítsd és magasztald elohímet, és dicsekedj az ő irgalmasságával. Mi nagy jahuának irgalmassága, és irgalma azokhoz, akik hozzátérnek. Mert nem lehet meg minden az emberekben, hisz az emberfia nem halhatatlan, és hiú gonoszságban tetszeleg. Mi fényesebb a napnál, s az mégis elsötétedik. Van-e haszontalanabb, mint amit hús és vér kigondol? De el is veszi büntetését. Ügyelő még a magas mennyek seregére is, az emberek pedig minnyáján csak por és hamu. 18. rész. Aki örökké él, azt teremtett mindent egyaránt. Egyedül Elohim az igaz, aki győzhetetlen király marad örökké, kigyőzi elbeszélni az ő műveit, és kivizsgálja át nagy alkotásait. Ki tudná kifejezni hatalma nagyságát, és ezen felül még kiírná le az ő irgalmasságát. Nem lehet elvenni belőle, sem hozzátenni, sem kifürkészni Elohim nagy csodáit. Amikor bevégzi az ember, akkor kezdi csak, és amikor abba hagyja zavarba jön mi az ember és mi a haszna, mi jó és mi rossz ő benne. Az ember napjainak száma, ha sokra megy, száz esztendő. Mint a csepp a tenger vízéhez mérve, mint a porszem a homokban, olyan csekélyek esztendei az örökké valóság mellett. Ezért van Elohim türelemmel hozzájuk, és árasztja rájuk írgalmát, látja, hogy rossz az, amire szívük várakozik, és tudja, hogy sivár az enyészetük. Ezért öregbítette írgalmát irányukba, és mutatta meg nekik a helyes utat. Az ember a testvére iránt van részvédtel, Elohim irgalma azonban kiterjed minden élőlényre. Ő megkönyörül, tanítja és oktatja őket, mint a pásztor a nyáját. Megkönyörül azon, aki elfogadja kegyes intelmeit, és sietve teljesíti törvényeit. Fiam, ne told meg a jó tettet szemrehányással, és ne fűz bántó, rosszót semmilyen adományodhoz. Nem, de a harmat enyhíti a hőséget. Így a szép szó jobb még az ajándéknál is. Nem ére többet a szép szó a jó adománynál, de a jótékony ember mindegyikkel szolgál. A balga kemény szemrehányást tesz, és az irigynek adományától kicsordul az ember szeme. Ítélet előtt keres magadnak igazolást, és mielőtt szólnál, Tanulj! Míg a betegség előtt ápold magad, és ítélet előtt vizsgáld meg magadat, akkor engesztelést találsz Elohim színe előtt. Betegség előtt alázd meg magadat, és betegség alatt mutas megtérést. Ne tartsd vissza magad az állandó imádságtól, és ne rested mindhalálig keresni az igazulást, mert Elohim jutalma örökre megmarad. Ima előtt készítsd elő lelkedet, és ne légy olyan, mint az ember, aki kísérti Elohimet. Gondolja végnap haragjára, a megtorlás idejére, amikor Elohim elfordítja arcát. Gondolja nélkülözésre a bőség idején, s a szegénység nyomorára a gazdagság napján. Reggeltől estig váltakozik az időjárás, gyorsan történik mindez Elohim szem előtt. A bölcsember óvatos mindenben, s a bűnök napjain őrizkedik a restségtől minden értelmes elsajátítja a bölcsességet, és magasztalja azt, aki elérte. Akik jártasak a mondásokban, maguk is bölcsen cselekesznek, értenek ahhoz, mi igaz és helyes, és mint az esőt, ondják a mondásokat és döntéseket. Ne indulj vágyaid után, és tartsd vissza magadat kívánságottól, ha engedsz lelked vágyainak, kár örömmel néznek ellenségeid ne gyönyörködj izgalmakban, legyenek bár csekélyek, mert élvezetük szokássá válik. Ne tedd magadat koldussá, kölcsönpénzből adott lakomákkal, amikor semmi sincs erszényedben, mert így megunod még életedet. 19. rész A részeges munkás meg nem gazdagszik, s aki megveti a keveset lassanként tönkre megy bor és nők tévútra viszik a bölcseket, és meghurcolják az okosokat. Aki buja nőkkel tart, elzüllik, rothadás és féreg birtokába, nagy, elrettentő példa lesz, és elveszik lelkét az élők közül. Aki könnyen megbízik, könnyelmű az, és kárt val, és aki önmaga ellen vét, megvetésnek teszi ki magát. Aki véteknek örül, becsmélésben részesül, s aki utálja a feddést, megrövidíti életét, aki azonban gyűlöli a plegykákodást, kioltja a gonosságot. Aki védkezik önmaga ellen, megbánja, s aki gyönyörködik a gonosságban, becsmérlésben részesül. Ne add tovább a gonosz és kíméletlen beszédet, akkor senki sem becsmérel téged. Amiről tudsz, ne beszéld ki se barátnak, se ellenségnek, és ha tudsz valami vétekről, ne fedd fel azt mert aki meghallgat, inkább őrizkedik tőled. A bűnt védelmébe fogadja, téged pedig meggyűlöl, és ilyen marad irányodban mindenkor. Ha szóbeszédet hallottál társadról, halljon az meg veled. Hidd el, nem fordulsz fel miatta. Egyetlen szótól rájön a balgára a vajúdás, mint a fájdalom az asszonyra, amikor magzatát szüli. Mint a nyíl a comb húsában, olyan a szóbeszéd a balga szívében kérdezd meg előbb a barátot, hát ha nem is tud róla, és azt mondja, nem tettem. Ha pedig megtette, incsd, hogy többé ne tegye. Kérdezd meg a társat, hát ha nem is mondta. Ha pedig mondta, incsd, hogy nem mondja többé. Kérdezd meg a barátot, mert sokszor akad rágalom, és ne adj minden szóbeszédre. Van olyan, aki megtéved nyelvével, rossz akarat nélkül. Ki az, aki nem vétett még nyelvével? Kérdezd meg előbb a társat, mielőtt ráförmednél, és adj helyet a magasságbeli törvényének. Minden bölcsesség Isten félelem, és Elohim félelme van benne. Minden bölcsesség egyben a törvény teljesítése. Nem bölcsesség a jártasság a rosszban, és nem okosság a bűnösök fortéja. Van gonosz eszesség, és ez útálatos, és van együgyű, aki gonosság híján van. Többet ér a kevésbé okos és fogyatékos elméjű, ha Isten félő, mint a nagy eszű, aki megszegi a magasságbeli törvényét. Van vakmerő ravasság, amely bűnös, és van olyan, aki körben fontan beszél, és mégis igazat mond. Van olyan, aki rútól megalázkodik, és belseje tele van cselvetéssel. Van olyan, aki nagy alázatában mód felett meghunyászkodik, lehagyja fejét, és úgy tesz, mintha nem is látná, amiről nem akar tudni. Ha erőhíján nem tud védkezni, mihelyt alkalma nyílik rossz cselekedetre, elköveti a gonosságot. Külsejéről lehet az embert megismerni, és arca kifejezéséből ismerni meg az okosat. A test öltözete, az ajkak nevetése, és az ember járása mind rávallanak. Van feddés, amely elhibázott a gyalászkodó haragja miatt, van megítélés, amely nem állja meg a helyét, s van, aki hallgat, és az a bölcs. Huszadik rész A neheztelésnél mennyivel jobb kérdőre vonni, akkor a beismerőt megkimélik a károsodástól. Szeretné az eunuk is megfosztani a leányzott szüzességétől. Így tesz, aki erőszakkal akarja érvényesíteni igazát. Milyen jó, ha a megfedett megbánást mutat. Így elkerülöd a szándékos bűnt. Van olyan, aki hallgat, és mégis bölcsnek tartják, és van, akit megutálnak, mert folyton beszélni akar. Van olyan, aki hallgat, mert nincs okos mondani valója, és van, aki hallgat, mert tudja az alkalmas időt. A bölcsember hallgat, amíg el nem jön ideje, a nagyzoló és balga pedig nem tartja magát időhöz. Ő maga ellenvét a sok beszédű, s a jogtalanul követelődzőt meggyűlölik. Van siker, amely káros a fegyelmezetlen emberre, és van találás, amely veszteség. Van adomány, amely nem jár haszonnal, és van ajándék, amelyet duplán kell megfizetni. Van megalázás, amely dicsőségre vezet, és van olyan, aki alázkodás után felemeli fejét. Van olyan, aki cseki járon sokat vásárol, de megfizet érte hétszeresen. A bölcsember kevés szóval is kedvelté teszi magát, az ostobák kedveskedése ellenben kárba vész. Nincsen hasznod az ostoba ajándékából, mert szeme elvár hét ennyit. Keveset ad és sokat kifogásol, tűztől elő, ha kinyitja száját. Van olyan, aki ma ad kölcsönt és holnap már visszakéri, de undok az ilyen ember. Az ostobának nincsen barátja, és nincs köszönet ajándékaiért. Akik kenyerét eszik hamis nyelvűek, kinevetik hányszor és milyen sokan, mert nem azt osztogatja helyes érzékkel, amire szükség van, hanem olyasmit, aminek nem veszik hasznát. A hamis nyelv botlása olyan, mint amikor valaki elesik a padlón. Így jön hirtelen a gonoszok bukása. A kelletlen ember csupa üres locsogás, amely ki sem fogy a bárdolatlanok szájába. Megvetik a bölcs mondást az ostoba szájában, mert nem mondja kellő időben. Van, akit szerénysége visszatart a bűntől, de nyugalmában ösztönzést kap arra. Van olyan, aki tönkre megy restelkedésből, és oktalan ember kedvéért feláldozza magát, tönkre teszi magát, mert mások személyét tekinti. Van, aki ígéretet tesz barátjának szégyemből, és szükségtelenül ellenségévé teszi. Csúnya szégyen volt az emberen a hazugság, mégis folyton kísérte a neveletlenek szájában. A tolva is különb annál, aki folyton hazudik, de mindkettőnek romlás az örök része. A hazug embereknek becstelen az erkölcsük, és szégyenüket állandóan magukkal hordozzák. Aki beszédében bölcs, sokra viszi, és az okos ember kedves a nagyok előtt. Aki megműveli földjét, magas asztagot rak terméséből, és aki igazságot tesz, felmagasztalják. Aki pedig kedves a nagyok előtt, megmenekül az igaztalanságtól. Ajándék és adomány vakkán teszi a bírák szemét, és mint zabla a szájban elhárítja feddésüket. Eldugott bölcsesség és elrejtett kincs mi haszna mindkettőnek. Többet ér, aki palástolja ostobaságát, mint az az ember, aki elrejti bölcsességét. Remélem, hogy hasznosnak találtátok a videót, mindenkinek a legjobbakat, és halleluja!